költözünk. Mára volt betervezve a költözés, és ezt kapjuk meg. Előbb rosszabb volt, most már kicsit elnyújt. Fel leszel a YouTube-én. Tessék megörökíteni az ős harcosokat, mert ők nem de nem hagytam magam. Miért? Hát nem esett. Apám, ez meg ilyen. Érted, mi lesz, ha majd költözöl Amerikába, és repülnöm kell ezeket. És az lesz még egy harmadik körünk is. És akkor el tudjuk vinni közösen a kutyát is. Mert akkor, hogyha most ilyen második körrel végeztünk, akkor ide visszajövünk, visszahagyjuk az üléseket mindent, és akkor annyi körig is el tudnak jönni. Akkor a putit adnék hozzá. Várják, szünet gomb. Na, menj a székért, jó, bent Jó, Anikőknek mutasd be. A bent.